tápszert készítve a Bercikének. Volt büffecs. Már is ide nézzük, ide. Nézd, hogy eszik Van a... benne. De tegyél rá kupakot, nincs rajta a cucli. Hogy eszik a bratyó. Látod? Látod, hogy eszik a bratyó? Sölenyed? Az első, vagy még a szájába kóbászol. Nem, látod, mert így kell csinálni. Befele. Nem kifele kell, befele. Érdekes, hogy ez a nyelési. Megette. Jó, oké. Csak én próbálok egy kisebb falatot. Nem, azt nem eszünk. Azt nem eszünk. A kezedet sem eszünk. Együk ki a kis kezedet. Atikám, kis kezed. Valaki segítsen? Jó, már megvan. Köszönöm. De amikor először kapott Almát, milyen fura arcot vágott. Olyan vicces volt. Beúsod kis tálat hozzá, már egyszer, és ezt a kis üvegtálat, azokat a piciket, ott van, nem? A mosogató alatt van. Kiköpi. Ez jó. Tökéletes, igen. Csak tedd le. Na, ő mászik. Csak próbáld minél beljebb rakni. Jó, hát nyomjam le a torkának. Nem, de szerintem azzal van, azért jön vissza, nem biztos, hogy direkt, hanem ugye... De még a nyelés az, igen. mert ugye a cumi bejből hátrafelé Igen. nekik. Na. Meg Arcsi az nagyon szépen eszik, ahhoz, hogy első, Na, második, de igen. második. Igen. Hát akkor ehetettem volna én is. De nem sikerült múltkor. Második. Nem evett múltkor. Nem? 2 kanál mindig kikapta mind. Na, látod. Úgy csináltam, mint most Mercike, ennyi volt. Csak furcsább arcot vágott. A mercikét meg kell kínálni, amit vettem, hippeseket, mert lehet, hogy az, ami az az ő szájíze, azt hiszem van benne, nem almás. Oda ülhetek, adhatok a Mercinek? Apu, nem eszi meg a merci. Beteg vele, türelmesebbnek kell lennünk egy kicsit. Ha mindjárt keverek be színlakosat, és akkor azt meg lehet kóstoltatni vele csak. Most így, hogy akik egy rázom volt, a kajára most így. Na, várj! Na, teszi, adom már. Igen, látszik, neked is? Kezd, nézd meg, milyen jó megszokni az evést. Na, majd ezt Nagyinak elküldjük. Na, akkor csak jó almát vettem. Hát ez nem volt kétség, jó almát vettél, az almával van gond. De múltkor savanyú volt szerintem. Persze, de cukorral se nyomták utána már. Na, nézd, hogy nyissa a száját. Hopp, jó, sok volt. Ízlik neki, úgy látszik. Ó, nyálos a kezed. Adjál nagypapának ezért, Ja, akkor légy egy szíves. kicsit Várjál, meg. hagyjadjon Jó. már, adja. Jó, megvan. Pár tedlivel le tudják. De nem hagyja oda, hát ott van, azért van. Egy kicsit távol a színlakkot. Csak áll meg. Jó.